Ez egy jeles pillanat az életemben. A legszívesebben azt mondanám, hogy szóhoz se jutok. Nem akarok bénázni. Ezelőtt a Kossuth téren bezárt a Néprajzi Múzeum, ahol én még elköszönhettem tőletek akkor a Múzeumok Éjszakája védnökeként. Most pedig, ha hiszitek, ha nem, itt vagyunk a Felvonulási téren, a vadonatúj épülő új Néprajzi Múzeum tövében, ahová be is mehetünk. Feltétlenül tartsatok velem, nagyon izgalmas lesz. Személyesen találkozunk. Egy exkluzív látogatás van egy VIP vendéggel, és ehhez most még védőruházat is jár. Úgyhogy szuper. Köszönöm szépen. Tehát az állandó kiállítási tér, az több mint 3000 négyzetméter. Ebben és a túloldaliban a múzeum kerámia gyűjteményéből lesz egy válogatás. 4000 kerámia. Csodálatos látvány. Hát, ha én ezt a klubba elmesélem. Mi lenne, hogyha itt hagyná a kézjegyét, és mondjuk festene egy kicsit itt a falon? Mondítsak bele ebbe a szép felületbe. Egy kicsit pihennének. Szép napot, de ilyen baromi hosszú nyélel még nem fog. Én átveszem tenger. A kicsit, jó? Jó, és akkor odaállok a másik oldalra. Jó, de jó, köszönöm szépen, én jobb kezes vagyok. Ez az aktivitás fogja jellemezni a látogatóinkat, mert mi úgy készülünk, hogy lesznek különböző interaktív elemek a kiállításra. Minden látogató lefesteti a falat. Lehet, hogy olcsóbb lett volna az építkezés, hogyha velük festetjük az egészet. Itt fog ücsörögni mindenki, aki várja a szerelmét. Hatalmas gyűjteménye van a múzeumnak, több mint 220 ezer tárgyunk. Ebből itt a múzeumi új épületben, az új állandó kiállításban bemutattunk több mint 10 000-et. Szerintem itt is érdemes a kézjegyét letenni. Segít a biztos, kollégát? Hogy... Hát, hogy a bánatban -e? És mit csináltál a Néprajzi múltban? Fúrtam. Igen. Interaktív megoldás. Az, abszolút. Itt lehet? Természetesen. Jó. Hígy az anyját! Várjunk csak, páratlan kalandok, amire nem is számítottál. Ilyenkor szokott lenni az animációs filmekben az, hogy így áll az egész, és akkor egyszer csak elkezd a csavar mentén így repedezni, és így vuh! Ez nagyon jó tréfa. De nem, csak viccel. Úgy tudom, Anikó, hogy önnek fontos a természetvédelem, az ökológiai szemlélet érdekében. Itt van egy rács, ami az épülettől eltávolítva tart egy fémszerkezetet. Ez az első elem, ahol elkészült, ez körbe fog futni, az egész épületet kívülről borítja majd, egy ilyen háló. Ebben a rácsban apró fémkockák vannak, ilyenek. Ebből egyet oda is adok, emlékül. Ezeket egy robot készíti, ezt a több százezer apró kis kockát, amelyik behelyezi. Az a célja, hogy árnyékolja az épületet, ezáltal sokkal kisebb lesz a hőterhelése, sokkal olcsóbb lesz a hűtése majd az épületnek, kevesebb energiát kell majd felhasználni. Kijöttünk a rendezvénytér teraszán, és elsétálunk föl, ahonnan látszik az egész épület, a hatalmas, több mint 30 ezer négyzetméteres épületnek talán az egyik leglátványosabb része. Eredetileg az autók alatt évtizedeken keresztül használt kockakövek egy részét itt újra tudtuk hasznosítani. Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy már most ebben az állapotában megnézhettem ezt. Ez az izgalmas és exkluzív kirándulás a végéhez ért, engedje meg, hogy tegyek egy ígéretet. Jövőre szeretném ott szembe a megnyílt múzeum új kávézójának a teraszán vendégül látni a 2022. évi Múzeumok Éjszakáján. Ó, nagyon szépen köszönöm, és hát nektek mondom a kedves nézőknek, hogy teljesen oda vagyok és vissza ettől az élménytől, amit itt kaphattam. És ugyan itt még a látogatók számára most nem lesz publikus a Múzeumok Éjszakája, de minden más helyszínen szeretettel várunk benneteket június 26-án, az éjszakán, amikor minden életre kell.